De vágjanak a magadnak. Na. Jó, majd kijavítom. No. Csirke, vágjad már. Vegyek már csirke. Nem már. Vágj le. Majd kijavítom. Nem a kurva anyád. Közben vágj le ezzel. Vágj ki. Csak bambuszvágóval. Vagy se tér. Na vágj le. A csirke nem. Ja, hagyd ide. Fogja. Geci. Engedd már. Olyan, így összevet az egész itt. Ez fájt a búzi. Nem viszi el. Vagy már kicsit, hogy nem viszi el. Na, jön. Benne van. Most rágjad. Kapd már be. Nézzed ma, mi van. Tiszta rágom. Nagy kopasz. Jani, tiszta rágom. Vágjad ma kifele. De nem marad olyan több. Add felé, egy tiszta rágom oda. 4 centis haját. Nyírsd már kifele. Köcsög, ez jó alapban nem nyírsz meg. Az köcsög így megyek holnap ligetbe. Most meg vagy nyírva, nem látod?